Sziasztok! Kornél vagyok, és ez itt a csatornánk első videóját látjátok, amelyben a 3x3-as Rubik kocka kirakásáról lesz szó. Amit a kockáról kell tudni. A kocka 26 kockából áll, ebből 6 középső. A középsőkről fontos tudni, hogy amilyen színű a középső, olyan színű lesz az oldala. Ebből 6 darab van. Vannak az élkockái, amelyből 12 van. A kirakás menete gyakorlatilag először észre lehet majd venni, hogy először mindig a élek kerülnek a helyére, utána meg a sarkok. A kockán vannak még a sarokkockák, amelyből 8 darab van, ezeknek 3 színük van. Ezek kerülnek majd mindig az utoljára helyre. Ez a videó az első lépésről, a felső sor egy ilyen réteg kirakásáról fog szólni helyesen. Egy oldalt mindenki ki tud rakni, viszont hogy a kirakást el tudjuk kezdeni, fontos, hogy a színek körbe meglegyenek. Ezért a kirakást 3 részre lehet bontani, a felső sorra, a felső 2 sorra és az utolsó sorra. Lépésenként, ez az amatőr módszer, van nagyon sokféle módszer van, még egy ismertebb és nagyon jó módszert, a Friedrich metódust is majd láthatjátok, amellyel a világ szinte összes versenyzője rakja, ezzel tartják a világrekordot, de először megmutatom, hogy melyik módszert érdemes megtanulni. Lássunk is hozzá. Összekeverem a kockát. Oké, összekevertük a kockát. Mint mondtam, első lépésünk az élek helyre rakása lesz, ezt szokás úgy nevezni, hogy keresztet fogunk kirakni. A kereszt 4 jelkockából plusz a középkockából áll. Én azt mondom, hogy kezdjük a fehér színnel, megkeressük a fehér középsőt, és keresünk hozzá élkockákat, amelyeknek 2 matricája van. Egy már itt van a helyén, az a fehér és zöld. Ez már itt a helyén van, keresünk még 3 ilyet. Például itt van ez a fehér-kék. Ez itt jó, mert ha ezt én itt felforgatom, akkor már is ott lesz a középkocka mellett. Már 2 megvan. Keresünk még egyet. Itt van még egy, viszont ha ezt az előző módszer szerint járok el, akkor újra itt lesz, csak az előző elment. Ezért itt a felső réteget eggyel elfordítjuk, hogy ide kerüljön a középkocka mellé. Felfordítottuk. Itt van a harmadik. Megkeressük az utolsót. Az is ilyen jó helyzetben van, egy forgatás, hogy itt legyen, felfordítjuk. Kész vagyunk a kereszttel, közben beugrott itt nekünk 2 sarok, ettől nem kell megijedni, ez majd a másik része lesz a kirakásnak, a sarkok helyre rakása, ezzel ne törődjünk. Most ha kiraktuk a keresztet, 3 féle állás jöhet ki, amikor a keresztünk jó, tehát az élkockái azok a helyükön vannak, tehát a fehér-piros élkocka a piros, és a fehér közép közt van, a zöld a zöld fölött, a narancs fölött, és a kék fölött. Ez nekünk a jó. Bár olyan is kijöhet, amikor mondjuk ezek fordítva vannak, oda fordítjuk, de látni, hogy itt 2 meg van cserélve. Ilyenkor az a teendőnk, hogy megfogjuk úgy a kockát, hogy az egyik velünk szemben legyen, a másik pedig jobb oldalt. Akkor, ami jobb oldalt van, azt lefordítjuk, a felsőt eltekerjük jobbra, amit lefordítottunk vissza, felsőt vissza, és a jobb oldalt le. Megmutatom még egyszer. Bal oldalon és elől van a 2 rossz, lefordítjuk a jobb oldalt, tetejét jobbra, jobb oldal fel, tetejét vissza, jobb oldalt le. És így megint jól vannak a színek, itt 2 narancs, itt 2 kék, 2 piros és 2 zöld. Kijöhet még egy állásunk, amikor 2 egymással szemben van jó helyen, 2 pedig fel van cserélve. Itt látni, hogy a piros fölött a narancs van, a narancs fölött meg a piros.
Fontos tudni, hogy melyik színnel melyik van szembe. Fehérrel szemben van a citromsárga, a narancssal szemben van a piros, és a kékkel szemben van a zöld. Amikor így jön ki nekünk, akkor az algoritmusunk úgy néz ki, középső sort kettőször, az alsót kettőször, itt akkor látszik, hogy kicserélődtek, és akkor visszafordítjuk a középső sort, és megint látni, hogy jól vannak a színek. Itt 2 piros, itt 2 zöld, itt 2 narancs, itt meg 2 kék. Megvan a keresztünk. Következő lépésünk a sarkok kirakása jó helyre. Itt látni, hogy egy sarkunk már bent van a fehér kereszt mellett, de rossz helyen. Ez egy kék és egy narancs sarokkocka, de itt a zöld és a piros van. Ezért ez más helyre fog kerülni. Itt azt mondom, úgy tanuljuk meg, úgy gyakoroljuk, hogy az alsó soron keressük az olyan kockákat, amiket helyre fogunk rakni. Keressünk egyet. Hát, ami sajnos most nincs az alsó soron egy kocka sem. Ezt majd később megmutatom, most mondjuk van. Itt 2. Itt van 2. Kiválasztunk egyet. Itt a piros, kék, fehér sarokkocka, ezért megkeressük, hogy ez milyen helyre fog kerülni. Ugye azt mondtam, amilyen színű a közép, olyan színű lesz az oldal, tehát a piros, kék, fehér élkockát, a piros, a kék és a fehér középkocka közé kell berakni, tehát ide. Megkeressük a helyét, itt van, ugye itt a sarokkockánk és itt a helye. Akkor beállítjuk a helyétől egyel oldalra, a helyét levisszük, befordítjuk alá a sarokkockát, és visszavisszük. És ez a jó nekünk, amikor a sarokkocka a helyén van. Itt a kék mellett van, és ugye nagyon fontos, hogy a élkockákhoz is igazodjon. Tehát egy jó helyen lévő sarokkockánk így néz ki. Összekeverhető azzal, hogy ugye ha oldalra vittük a helyétől, de ez így van. Megcsináljuk azt, hogy a helyét levisszük, ezt oda, ezt vissza, de látni, hogy nem lesz jó, mert ez a helyébe meg lesz csavarva. Ezért fontos, hogy mindig úgy tegyük be, hogy ellenkező oldalra néz, és ha a helyét levisszük, és alá beforgatjuk, lássuk, hogy ez a kettő, itt 2 fehér lesz, és ha ezt visszaforgatjuk, ez jó helyen legyen. Ez fontos. Keressünk még egyet. Narancs, narancs és zöld sarokkocka. Megkeressük a narancssárgát és a zöldet. Itt lesz a helye. Itt ez most megint jó helyen van a helyétől, mert akkor itt ezt levisszük, alárakjuk, itt a 2 fehér összeállt, és felvisszük. Megint jó helyen van. A harmadikkal ugyanez a teendőnk, ez most lefelé néz, itt azt csináljuk, hogy a helye fölé állítjuk. Ha lefelé néz, az lesz a megoldás, hogy a helyét fel, fölsőt 2-ször, vissza, itt megint ugyanaz, itt megtaláljuk a helyét, berakjuk, megkeressük az utolsót, itt van, narancs-kék, itt a helye, arrébb visszük, le, alá és vissza. És látni, hogy kész vagyunk egy sorral. Ez az első lépésünk. Jó gyakorlást, következő videóban megmutatom a 2 sort. Sziasztok!